készülődnek a kikötéshez. Ott van a sziklácska, sajnos az előző videó nem sikerült. Ott van a sziklácska. És kikötünk Akkóba. És az előbb nem sikerült, 2022. augusztus 20-a 11 óra 50 perc van, 1 órás volt az út. Itt van Akkó, arra van. Itt van végig Akkó, itt van a kikötő, és kimentünk. Arra van Hajfa, arról jöttünk. A kislányt láttam megvan. Na, azzal mennénk abban a hajóval, ahol van a brazil terv. Vagy olyasmi, igen, vagy olyasmi. Köszönöm szépen. Ott kömörülnek az ajtónál, ahelyett, hogy... Jutka találkozott egy ismerőssel. Magyar? Aha. Jaj, ez még